Márki-Zay Péter szerint nem ő, hanem a DK egy része működik együtt a NER-rel. Hódmezővásárhely polgármestere ezt annak kapcsán mondta a Híradónknak, hogy a DK egyik vezető politikusa megkérdőjelezte, van-e létjogosultsága Márki-Zay és a fideszes Lázár János együttműködésének és közös kiállásának. Megkérdeztük más ellenzéki városvezetőket is, és kiderült, hogy Szombathely és Tatabánya vezetője is jó kapcsolatra törekszik a helyi fideszes képviselőkkel. Volt egy polgárháborús állapot. A polgárháborús hangulatot két órás egyeztetés, majd fegyverszünet váltott a Hódmezővásárhelyen. Nagyon pozitív lenne, ha ez minden település politika mentesen fejlődhetne. Én remélem, hogy Hódmezővásárhely is politika mentesen fog tudni fejlődni. A DK nem sokat várt a helyzetértékeléssel. Molnár Csaba, a párt ügyvezető alelnöke szerint Márki-Zay Péter együttműködik a NER-rel, ami szerinte nem biztos, hogy helyén való. Bármennyire is. Keresjük a DK-t, hogy pontosan miből jutottak erre a következtetésre, de nem kívántak nyilatkozni. Közben Hódmezővásárhely polgármestere válaszolt az őtért bírálatra, és azt mondta Híradónknak. Bármilyen kormányzati kezdeményezés fogad, abból a helyi lakosok profitálnak. Márki-Zay Péter szerint nem ő, hanem például a DK egy része működik együtt a hatalommal. Például az önkormányzatok közül mi, mint egy 20 feljelentést tettünk az elmúlt 4 évben korrupciós ügyben, egész pártok vannak, akik egyetlen egy feljelentést sem tettek, például az ő általuk vezetett önkormányzatoknál. Híradónk több ellenzéki városvezetőt is megkeresett. Arra voltunk kíváncsiak, hogy a város érdeke indokolhatja az együttműködést a helyi fideszes képviselővel. Szombathely MSZP-s polgármestere is együttműködés párti, noha mint mondta, a Hende Csabával való viszonya mélyről indult. Ettől függetlenül vannak ügyek, amelyekben megvolt a közös hang. Ilyen például a stadionnak a visszaadása, a futballstadionnak, ami állami kézbe került az önkormányzati kézből, és így aztán a működési költségeket nem nekünk kell innentől kezdve finanszírozni, de megy egy kulturális intézmény, amelyik szintén városi költségvetést terhelte, átkerült állami fenntartásba, és innentől kezdve vannak programok is, és nem nekünk kerül pénzünkbe. Ezek mindenképpen sikerek. Tatabánya első emberének is fontos az együttműködés, és úgy véli, korrekt munkakapcsolata van a térség kormánypárti képviselőjével. Én az elmúlt 2,5 évben is azt tettem, hogy amikor olyan témáról volt szó, ami kormányzati szinten döntést igényelt, tehát akár támogatásokkal kapcsolatos, forráselosztásokkal kapcsolatos kérdés volt, előtte akár levélben, akár szóban tájékoztattam a helyi országgyűlési képviselőt. Szücsné Posztovics Ilona azonban hozzátette, a települést érintő ügyekbe egyre kevésbé kérik ki a véleményüket.